Kovács Marcell vagyok. Nem tudom, miket kell. Mióta ismered a Mónit? Most a megismerkedésetek dátumát most légy szíves, találd már el. Raktáros. Nem vagyok Raktáros. A honvédségnél raktáros, ezt is mondd el, légy szíves. Amúgy szakmunkás beosztásban vagyok a honvédségnél, Magyar Honvédségnél, az ARB állományában. 2019, amúgy szeptember 29-én volt a megismerkedésünk dátuma, de hivatalosan 2019. október 25-én jöttünk össze. Mi az 5 tulajdonság, amit szeret benned a Móni? 20 passz. Nem, ez most már remélem, hogy sikerül eltalálni. Jó szívűség, hogy vicces vagyok, mondjuk a vicces vagyok az relatív. Az ő szerint, amúgy szerintem nem vagyok vicces. Ezt mi is így gondoljuk, hogy relatív, mert a humorod az eléggé náci is, nem mindegy. Hálasz Istennek. A pillanatnak érek a humorba, hát én tudja ott Hát ezt tudom. csak ki van biztosítva a gyógyszerek dobozzal a kamera. Kérem a kérdésre válaszoljon. Kapjátok. Ő tudja egyébként azt, hogy a hétvégét igazából, tehát az esküvő napját csak azért vártad, hogy a barátaiddal legyen, nem azért, hogy elvedd őt feleségül. Hát erről nem tudott. És azt tudja, hogy igazából az összes bulira csak azért jársz el, mert szerelmes vagy az Istibe? Hol az Isti, hogy ezt igazolja? Igazolta. Igazolta? Igazolta. Mikor jöttél rá, hogy ő az igazi? Mármint az alkohollal való szerelmed. Konkrétan 9. azóta azelőtt nem hagyták, hogy így úgyhogy ez régen voltam húzódott volna. Ne röhögjél! Szeretem a Tisza pártot! Jó, ez a honvédségnek majd jó lesz. Mihez kezdeni, hogyha leszereltetnének? Amúgy ez egy jó kérdés. Amúgy őszintén megvalva, nem tudom. Dugtad már bele a péniszedet? Nem. És akarod? Akkor méretétek fel a babavárót. Boldogság miatt. Mi volt a legintimebb pillanatod egy haveroddal? Azt a kurva élet. Megnyalta a fülemet. Az esküvő az neked csak egy biznisz? Hát nagyjából a mostani helyzetben az lesz. Ön utálja a melegeket? Igen. Teljes szívéből? Igen. És hogyha az Ákos az? Őt is. És a Pride kérdéshez hogy állsz? Ez nagy portkavar most itt a leg... És hogyan tervezel a Mónival gyermekeket létesíteni? A szexuális úton. De előző válaszában azt mondta, hogy még nem rakta bele a nemi szervét. Ön a házasságig várt ezzel? Ilyen jó keresztény ember? Igen. Az atya, és a szentél. A kapcsolatukat így ítélné meg, hogy sikeres? Félig meddig, igen. A jobb kérdés az, hogy Móni egy fél sikernek könyvelné el? A Mónia, azt teljes egészében kudarcnak. Az elejétől tudtam azt, hogy a Mónit el fogom venni, viszont egy biztos, hogy megijedtem az egésztől, de hát mondjuk egy esküvőtől ki nem ijedne meg. Akkor előbb merül fel a vállás, mint a gyilkosság? A vállás sosem merül föl. A gyilkosságban a honvédségnél vagyok, bazd meg, az előbb merül föl. Atomot fogunk dobni dobasra? Remélem. Én fogom kioldani.